A januári képviselőtestületi ülésen városunk vezetősége elfogadta a Szociális és Egészségügyi Bizottság beszámolóját. Köszöntöm nézőinket és üdvözlöm a stúdiónkban a bizottság alelnökét, Gerber Ferencet. Én is köszöntöm a nézőket. Mielőtt azonban rátérnénk még a beszámoló részleteire, vegyük sorra a bizottság tevékenységi köreit. Milyen feladatokat látnak el? Hát ugye minden településnek, így Dunaharasztának is vannak kötelező feladatai egészségügyi és szociális területén. Ugye ezt a mi bizottságunk kapta, ezt a nemes feladatot, hogy ezt végrehajthatja a városban. Kötelező feladat például a házi orvosi szolgálatnak a megszervezése, vagy a gyerekorvosi ellátás. Tehát számos olyan feladatot is végrehajtunk, ami nem kötelező, hanem a lakosságnak a kényelmét, illetve az egészségét szolgálja. Itt, hogyha vesszük akár a legkisebbeket, nézzük, az újszülötteknek a rotavírus oltásnak a támogatását biztosítja a bizottságunk. Ugye ez nem egy halálos vírus, de viszont a kisgyermekeknek a kiszáradása az nagyon-nagyon veszélyes. És hát erre a rotavírus elleni védőoltás ezt meg tudja akadályozni, és ez nagyon népszerű is, hiszen a tavalyi évben 145 kisgyermeket tudtunk ezzel támogatni, hogy a rotavírus elleni védőoltást megkapta. Ha megnézzük az óvodásokat, ugye nagyon sok kisgyermek indult úgy az iskolába, hogy azt hittük, hogy nem olyan jó képességű, és közben kiderült, hogy esetleg nem látja a táblát, vagy nem úgy hallja a tanárt, ezért Dunaharasztin minden iskolába induló óvodást szűrünk személyzetileg, a halálfülörgégészet, illetve sajnos az ortopédiai vizsgálatra is nagyon komoly szükség lett, mert hát ez a mozgásszegény életmód, ami igaz az egész emberiségre, sajnos már kisgyerekkorban is jelentkezik, és hát a túlsúly, illetve a lúdtalp, gerincferdülés, ez már nagyon hamar kis óvodáskorban is észrevehető, és hát ezeket már ideje olyankor elkezdeni. Hát a felnőtteknél is ugye számos szűrővizsgálatokat tesz meg a város, ugye szűrjük a prosztatát, a anyajegyszűrés és a méhnyaknál szűrés megy a felnőtteknél. Ugye ez mennyire nagyon fontos, ez olyankor derül ki, mikor megkapjuk a statisztikákat, mert akkor látjuk, hogy nagyon-nagyon magas, itt 25-30%-ban van azonnali kezelésre szorulok. Szóval ezért javaslom mindenkinek, akik nézik is a tévét, hogyha esetleg nem is a városnak a preventív vizsgálatára mennek el, de mindenképp kérjenek beutalót a házi orvostól, vagy keressék fel a Szigetszentmiklósi orvosi rendelőt, mert tényleg számos, ha csak mondok, egy anyajegy szűrésnél 142-en voltak ott, és abból 32 azonnali beavatkozás, ez százalékosan nagyon magas. És úgy vagyunk vele, ha csak egy emberéletet meg tudunk menteni, mert akkor nagyon hasznos volt ez a tevékenység. És hát itt tényleg úgy néz ki, hogy időben még nagyon sok embert tudtunk arra figyelmeztetni, hogy érdemes foglalkozni magával. Igen, ezek a szűrések nagyon népszerűek, és nagyon hamar betelnek az időpontok. Igen, ez mindig egy kritika, olvassuk a közösségi hálón, hogy miért ilyen kevés. Hát ugye azért a mi Dunaharaszti városának nem ez a feladata, hogy átvegye a TB-től ezt a biztosítási feladatot. Itt tulajdonképpen igazából az a szerepünk ebben, hogy akik nehezebben tudnak kimozdulni a városból, azoknak idehozzuk helyszínre ezeket a vizsgálatokat. Ugye ez a magánorvosi vizsgálat az elég drága szokott lenni, ugye ezek ingyenesek. Ha tehetnénk, próbálnánk többet, minden évről évre egyre több alkalommal szervezünk ilyeneket, de még egyszer mondom, sajnos ezt nem tudjuk átvállalni az államtól, hogy a TB ellátást Dunaharaszti városa csinálhassa. És van egy másik nagy területe a bizottságunknak, ugye ez a szociális. Hát itt is a közösségi hálón az emberek mindig hallják azt, hogy hú, a szegényeknek a támogatása. És hát szerencsés helyzetben vannak, mert ők nem tudják, ezek szerint nem szegények, hogy igenis működik Dunaharasztin ez a szociális háló, és azt kell mondjam, hogy ez egy elég jól működő rendszer Dunaharasztin. Ugye vannak rendszeres támogatásaink, illetve rendkívüli támogatások. Ha rendszeresbe azt veszük, hogy csak a méltányossági étkezésbe Dunaharasztin ingyen kap ételt 35 fő, ez azt jelenti, hogy akik esetleg nincs annyi jövedelmük, vagy nem tudják megkeresni azt a pénzt, senkit nem hagyunk éhezni a városba, ezért 35 olyan ember kapja ingyen az ételt a várostól, hogy
hogy mindenképpen jusson valami meleg étel neki. Vagy vehetjük a gyógyászati segédeszköz támogatást, aki anyagilag rászorul, annak a szemüveg, hallókészülék, egyéb gyógyászati segédeszközökbe tudtunk támogatást adni. 24 fő kap rendszeres gyógyszertámogatást, ez azt jelenti, hogy minden hónapban bizonyos összeget a jövedelmihez mérten megítél a bizottság, és ezt minden hónapra kapja, és következő évben újra kell igényelnie, és illetve van a szegényeknek a szemétszállítási díjkedvezmény, akinek esetleg az okoz gondot, hogy ne halmozódjanak föl a telkeken a hulladékok, és ezzel veszélyeztetve a közösséget is. Ezért Uranszti Szociális Bizottsága támogatja a szemétszállításban is a rászorulókat. Illetve vannak a rendkívüli települési támogatások. Hát előfordulhat minden családba, hogy kapnak egy olyan magas villanyszámlát, ami esetleg már megterhelő lenne, és azt semmiképp nem szeretnénk, hogy valakinek a vizet vagy a villanyt kikössék. Itt anyagi szinthez mérten tudunk támogatást adni. Ez meg van határozva a szociális törvényben, hogy mi az összeg, ami alapján kinek tudunk ítélni ilyen támogatást. Krízis támogatásban is 76 főt tudtunk támogatni. A krízisben tulajdonképpen mindenki belefér, akit esetleg mondjuk egy tűzeset ér, vagy csőtörés, és hirtelen egy olyan rászorulsági helyzetbe kerül, hogy azonnal kellene tudni támogatni. Ugye a bizottságunk minden héten ül, pontosan ezért, hogyha bárkit valami probléma ér, hogy nagyon hamar tudjuk, mert ahogy van ez a mondás is, hogy kétszer ad, aki gyorsan ad, ezért tényleg próbál a bizottságunk, vagy akár rendkívüli ülések is összeülünk, hogyha úgy ítéljük meg, hogy itt azonnali támogatásra van szükség. Rendkívüli települési támogatásban a tavaly évben 453 alkalommal tudtunk támogatni, illetve van még az idősekre, akik egyedül maradtak, az Erőspusztai Gondozóházban 4 férőhelyünk, akik teljesen magukra maradtak, nincs családtagjuk, és ott tudjuk őket ellátásban részesíteni. Itt mindig fölmerül ez, hogy a szegényeket hogy támogatjuk. Hát a Család és Gyermek Jóléti Szolgálat pont lekértem az adatokat. A tavalyi évben több mint 8 tonna tartós élelmiszer került kiosztásra, és ez közel a 10 millió forint értékben került. Egy főnek 24 ezer forint értékben került tartós élelmiszer. Hát ez is azt mondhatom, hogy szerintem ez egy nagyon jelentős szám, aki tényleg, ha rászorulóknak azt tudjuk, hogy ha bemegy a gyermekjóléti családsegítő szolgálathoz, onnét még senki nem került úgy elküldésre, hogy valami támogatásban ne részesültek volna. De meg kell említenünk, a bizottság ugye 800 ajándékcsomagot osztott ki karácsony előtt is a gondnokoltaknak, illetve a 81 éven felüli idős lakosoknak. Hát ez is egy nagyon népszerű, nagyon szeretik, mert tényleg csupa olyasmi van benne, amit esetleg évközben nem biztos, hogy megengedhetnek maguknak. És hát ez egy karácsony előtt igazán szerintem szép dolog a várostól, hogy ez biztosítja a számukra. A bizottság elnökével minden évben bemutatjuk ezeket a csomagokat, és valóban igen, nagyon gondosan állítják össze az idősek számára. Hát igen, itt nagyon figyelünk arra, mert tényleg akik esetleg kisebb pénzből gazdálkodnak, sokszor nem engedhetik meg a cukrot, édességet. Hát így karácsony előtt akkor a város biztosít mindenkinek egy kis ajándékot a csomagjában. És a szociális és az egészségügyi területen is ugye nagyon széles intézményrendszer van a háttérben. Milyen intézményekkel, szervezetekkel, vagy esetleg szakemberekkel működnek együtt? Hát igen, nagyon jó bizottságunk van, azt kell mondjam, hogy hétről hétre a Család és Gyermekjóléti Szolgálatnak az igazgatóasszonya is velünk van, a Védőnői Szolgálatnak is van egy kinevezett biztos, aki velünk ül minden ülésen, illetve a területi gondozási központnak az igazgatója is, a Tibor is velünk van minden ülésen. És azt kell mondjam, hogy tényleg a rászorultaknak, vagy a veszélyeztetett helyzetben lévő családokat szinte mindenkit névről ismerünk, tudjuk, hogy hány gyerek van, azt mondom, hogy egy nagyon széles körű látása van így a bizottságnak a település rászorulója.
A világjárvány elmúlt 2 éve minden területre hatással volt. Hogyan befolyásolta a bizottság munkáját? Kerültek esetleg előtérbe feladatok, vagy kiegészült újabb feladatokkal a munkájuk? Hát igen, ugye abban az időszakban ilyen rendkívüli irányítása volt a városnak, de hát a Szociális és Egészségügyi Bizottság a járványhelyzet alatt is dolgozott, hiszen feladatunk volt bőven, sőt még több is lett. Igaz, az üléseket akkor nem bent a hivatalba tartottuk, hanem online ülések voltak, de hát valóban új feladatok kerültek, ugye. Itt, ha csak a legdurvábbat mondom, volt olyan, hogy 2 gyermek egyedül maradt, mert mindkét szülője kórházba került a vírusnak köszönhetően, és hát a nagyszülőkhöz sem tudtuk a gyereket elvinni, hiszen potenciális fertőzők voltak, és például itt is a családsegítő szolgálatnak a fiatalabb kollega női költöztek oda a gyerekekhez, mert nem akartuk kiemelni a megszokott otthonból, épp elég az, hogy a szülők nem tudtak velük lenni. Nem akartuk, hogy a helyszínről is. De hát, ha csak azt megemlítem, hogy nagyon sokszor gyógyszert kellett elmennünk bevásárolni, élelmiszert vittük ki, volt egy forró drótja a bizottságnak, akinek bármilyen problémája volt, oda betelefonált, és akkor az önkormányzat dolgozói például itt nagyon jól együtt tudtunk működni a közterület felügyelettel, hiszen ők az autóikkal ki tudták vinni az élelmiszereket, gyógyszereket. Én azt mondom, egy nagyon szoros összefogás volt a városban, és én merem állítani, hogy ezt nagyon jól meg tudtuk oldani. Senkit nem hagytunk magára ebbe a helyzetbe sem. Most pedig sajnos ismét egy nehéz időszakot élünk, hiszen a szomszédban zajló orosz-ukrán háború is megteszi hatásait az egész országunkra is, így a városunkra is. Tudható-e, hogy érkeztek-e menekültek Dunaharasztira? Pont a mai számot nem tudom, de a múlt heti tudom, akkor 46 fő menekült volt Dunaharasztin. Őket sikerült magánszállásoknál ellátnunk. Az élelmiszerellátásokat is tudtuk biztosítani, tehát sajnos itt sokkal nagyobb számokra is fel kell készülnünk, mert ugye itt halljuk, hogy már több mint 1 millió fő hagyta el Ukrajnát, ebből több mint 180 ezer körül vagyunk talán, akik Magyarországra jöttek. Fölkészültünk arra a bizottság, hogy ha nagyobb számú menekült lesz Dunaharasztin, akkor a sportcsarnokban biztosítunk náluk helyet, ott már megterveztük azt, hogy tudjuk a betegeket elkülöníteni az egészségesektől, és talán pont ezért is megy most ez a gyűjtés, ami minden hétköznap van a Dunaharaszti Zöldfa utca 39 alatt lévő tájházban, ahova takarókat, tisztasági felszereléseket és egyéb higiéniai termékeket várunk, mert ha tudunk is nekik helyet biztosítani, de az fontos, hogy be tudjanak takarozni, tisztálkodni tudjanak. Szóval elsősorban ezekre van most szükségünk, és most kérem is a lakosságot, hogy aki ebben tudja támogatni ezeket a szerencsétlen embereket, azokat kérem, hogy tegyék meg, és a Dunaharaszti Zöldfa utca 39-ben minden hétköznap várjuk őket 3 órától 6 óráig. És amíg esetleg nem indul meg egy nagyobb hullám, amíg ilyen kisebb számban érkeznek a városunkba, várnak jelentkezőket arra is, hogy el tudják őket szállásolni? Arra is várunk, de megpróbáljuk ezt most egyelőre, mivel ez nagyon nehéz helyzet az, hogy idegeneket befogadni a házba. Most pillanatnyilag, akik itt vannak, rokonoknál, ismerősöknél, munkatársaknál tudtak elhelyezkedni. Ez így nagyon jó, de mindenképp, ha ez nagyobb szám lesz, akkor nekünk valami közösségi hely kell ehhez. Tehát akkor a város lakossága most leginkább az említett felszerelésekkel tudnak segíteni, takarókkal, tisztálkodási Igen. szerekkel. Igen, és ez nagyon fontos, hogy mindenkit kérünk, hogy olyan takarókat hozzanak, amiket ők maguk is használnának, mert ugye egy helyen gyűjtjük őket, itt tényleg tiszta takarót, párnát, ilyesmit várunk. Élelmiszereket is gyűjtenek? Élelmiszert is gyűjtünk, de itt semmiképp nem lisztet, cukrot, ilyesmire gondolunk. Itt inkább konzervek, kétszer sült, ami eltárolható, és azonnal fogyasztható, hiszen ezek nekik nincs lehetőségük arra, hogy lisztet süssenek, hanem itt azonnal fogyasztható élelmiszerekre van szükségünk. Köszönjük szépen, köszönjük, hogy tájékoztatott minket, és bízunk benne, hogy ezen a nehéz időszakon is olyan összefogással lesznek majd túl, mint ahogyan a világjárvány időszakán. Igen, köszönöm szépen. Nézőinknek pedig köszönjük a figyelmüket, tartsanak velünk legközelebb is. Viszontlátásra!